Sziasztok, Holló Zoltán vagyok, és itt vagyunk a 7. kerület Rottenbiller utcában, ahol szeretnék nektek bemutatni egy 135 négyzetméteres családias otthont. Amerikai konyhás nappali, 2+1 hálószoba, ezen kívül 2 erkély, mert az egyik a csendes belső zöld udvarra néz, illetve a másik a nyüzsgő városra. Ezen kívül kandalló, ami nyáron nem annyira fontos, na de télen. Szóval gyertek velem! So you know what I'm talking about. You and I. Are you waiting for a sign to shine? You and I. Say, are you waiting for a sign to shine? I've been waiting all day long. Szóval, ha tetszett, akkor keres, és együtt megnézzük. Hidd el, nem fogsz csalódni.